Brookhaven stúdiót, ugye Brookhavenben Robloxba a barátommal. El is kezdjük. Jó, az enemy. Bravo, ki. Itt az XOX. Most menjünk le. Hogy van az? XOX. És tovább mentem. Ne! Írd be, hogy XOX. Kor. Nem se tudja. Nem tudom helyeken. De ő is. Igazából már egyszer követte. De miért nem teleportál? És ezzel nem minek van. Itt írd be XOX. Beállítom neked. Erre kell. Na most. Én most ide kalapáljuk ki. Itt van. Kék kulcs. Kék, izé. Menjünk! Futi, futi, futi! Bam! Mondjuk. És ki? Amilyen nem akarja. Na most nyílt ki. Ezt Máté megcsinálja. Aztán nem. Nem. Még a donuthoz kéne. Vagy mindegyik egyszer próbáljuk meg. De ott van a miénk, és nem is azt mutatta. Tehát ami a miénk. Ott van egy Camaro. Nincs. Nincs is kamera, ez egy átverés. Ezért kéne a Robloxnak megtanulnia. Mondjuk ez jó lett az elben, mert már megvette valaki más. Na, megyünk akkor. Most meg azt hittem, hogy felfele víz, de utána jöttem rá, hogy le. Úgy ez csak teleportál. Nézem a kamerákat. Itt van egy kuka. De az be van törve. Azt már betört. Már középen nincs is. Jó. Nem jó. Na már te csináld. Ne, csináljunk meg. Na bele melyik kopog? Rákba már. Kell bezárom. Nem is tudtam, hogy nyitva van. Mi van? Van. Egy feladat kell.
Akkor Máté már fent van. Máté fent van. Futi fel. Futi. Nem szoktam fintenni, de most read kell. 404. Na most. Oh. 404 a kód. Wow. Várj, még egyet küldök. Még egyszer megoldom. Csak egyszer lehet, akkor jó. Na hello!